Japán sztrájk. Kék karszalaggal tiltakoznak az egészségügyi alkalmazottak az alacsony bérek miatt. Felkészítés. Elindult a külhoni magyar pályakezdő vállalkozók szakmai erősítését és támogatását célzó program. Energiabarát. Biomasszával működő hőközpontot adtak át a felső háromszéki Esztelneken. Jó estét kívánok! Az Erdély Magyar Televízió híradóját látják. Japán sztrájkba léptek az orvosok, az egészségügyi dolgozók elfogadhatatlannak tartják, hogy a szaktárca nem készítette el a béremelések ütemtervét. A japán sztrájkra a Romániai Hippokratész Szakszervezeti Szövetség és a Romániai Orvosi Szakszervezetek Szövetségi Kamarája tett felhívást, amelyhez több ezer egészségügyi dolgozó csatlakozott országszerte. Az érdekvédelmisek azt sérelmezik, hogy az igencsak alacsony bérezés miatt továbbra is jelentősen csökkenhet az amúgy is hiányos egészségügyi személyzet száma. A korábbi ígéretekkel ellentétben azonban megoldás továbbra sincs a problémára. Az egységes bérezési törvénytervezete már február közepéig el kellett volna készüljön, de még semmi nincs. A szaktárca vezető sem látta, amint az elmúlt héten közölte velünk. Ugyanakkor a korábbi bérezési törvény, amely évi 25%-os fizetésemelést, azaz a bérek 4 év utáni duplájára növelését írta elő, ma már nem aktuális. De 24 óra ügyelet után sem kapnak pihenőt az orvosok, a 2010 után szerzett doktori címért pedig nem fizet kellőképpen az állam, tette hozzá. A követelésekben azonban nincs egyetértés az orvosok között, a Sanitas szakszervezet például nem kapcsolódott be a japán sztrájkba, szerintük ugyanis sikerült megegyezni a béremelés kapcsán az egészségügyi miniszterrel. A megegyezés értelmében megoldódik az egészségügyben dolgozó 43 ezer személy bérezésével kapcsolatos egyenlőtlenség. Állásokat szabadítanak fel és alkalmazni fognak egészségügyi személyzetet, hogy pótolni lehessen a külföldre elvándorolt asszisztenseket és orvosokat. Az egészségügyi miniszter továbbá támogatni fogja a kormányban is a bérek 25%-os emelését. A japán sztrájk egyébként március 27-ig tart, és amennyiben nem sikerül orvosolni az ügyet, akkor az egészségügyi dolgozók március 31-én a minisztérium épülete előtt fognak tüntetni, de április 18-án már akár az általános sztrájkot is meghirdetik. Tácsi Jancsolós kormányfő ma azt mondta, még túl korai az egészségügyisek béremeléséről beszélni. Benyújtotta lemondását az Országos Egészségbiztosítási Pénztár elnöke, Vasile Csurkia döntését személyes jellegű okokkal indokolta. 2014. június 30-a óta vezette az intézményt, kinevezését pedig Viktor Pontá volt miniszterelnök írta alá. Irányítása alatt vezették be és tették kötelezővé az egészségbiztosítási kártya használatát, a rendszer gyatra működése miatt azonban rendkívül sok panasz érkezett. A folyamatos meghibásodások sok bosszúságot okoztak az egészségügyi dolgozóknak és betegeknek egyaránt. Vasile Csurkia 2007 és 2009 között is vezette az intézményt, akkori leváltását Emil Bok kormányfő rendelte el. Kárpát-medencei körútra indult a magyar miniszterelnökség nemzetpolitikai államtitkársága, a Design Terminállal közösen szervezett akció célja a 40 év alatti külhoni magyar pályakezdő vállalkozók szakmai erősítése és támogatása. A külhoni magyar fiatal vállalkozók éve program keretében a körút első állomása Marosvásárhely. A Szapiencia Erdélyi Magyar Tudományegyetem marosvásárhelyi székhelyén ma gyakorlott mentorok tartottak szakmai előadásokat fiatal vállalkozók és vállalkozni vágyó fiatalok számára. A cél egyértelmű, hosszú távon jövedelmező tevékenységet folytatni. Az egész kezdődik a marketinggel, hogy az egész stratégiát kontextusba tudják tenni. Ezt követi a pénzügyi tervezés, meg az üzleti tervezés, ahol fölépítünk egy nagyon egyszerű üzleti tervet, amiben minden olyan benne van, ami nekik ahhoz kell, hogy ők később be tudják árazni a terméküket. A marosvásárhelyi előadáson több mint 100 vállalkozó vett részt, többségük még csak az első lépéseket teszi cégalapítás rögös útján. Pályakezdőként én sem tudom még, hogy pontosan milyen árat számoljak fel a szolgáltatásokért, és úgy gondolom, hogy bármilyen ilyen marketinges, vagy esetleg menedzsmentes tanácsok, vagy akár egy gyors talpaló kurzusok is tudnak segíteni. A magyar kormány 750 millió forinttal támogatja a külhoni fiatal magyar vállalkozók éve programot, ebből 525 millió forint vissza nem térítendő támogatás. Külhoni magyar fiatal vállalkozóknak nyújtunk majd anyagi támogatást 3 és 6 millió forint értékben.
elég tág lesz majd ez a pályázati kiírás, a részleteket majd a pályázati kiírás megjelenése után tudjuk elmondani, és hát szeretnénk minél többeket támogatni, de a lényeg az, hogy nem szeretnénk, hogy csak egy pályázat miatt csatlakozzanak a programunkhoz, hanem a szakmai támogatásért is. A mentorok kedden Székelyudvarhelyen, ezt követően pedig Sepsiszentgyörgyön és Csíkszeredában tartanak szakmai tanácsadást. Megszüntette Rádúj Robert volt csíkszeredai polgármester és Szőke Domokos alpolgármester jogi felügyeletét a Marosvásárhelyi Táblabíróság. Miután az ügyészség fellebbezését is elutasították, Szőke Domokos jogerősen ismét munkába állhat. Az alpolgármester elmondta, mától jelentkezett a csíkszeredai hivatalban kollégájával, Antal Attila megbízott polgármesterrel, számba vették a teendőket és megegyeztek a feladatokban. A továbbiakban Rádúj Robertet sem korlátozzák, ő azonban időközben lemondott polgármesteri tisztségéről. Rádújt 3 rendbeli hivatali visszaéléssel és érdekkonfliktussal, Szőkét pedig 4 rendbeli hivatali visszaéléssel és okirat hamisításra való felbújtással vádolja a DNA. Ügyüket érdemben csak később tárgyalják. Újabb belvárosi útsávot bocsátana a közszállítás rendelkezésére a kolozsvári városvezetés. Az intézkedés célja, hogy minél többen válasszák a tömegközlekedést a személyi gépjárművek helyett. Kolozsvár belvárosában a nyugatról keletre haladó tengelyen jelenleg is van egy a tömegközlekedési járműveknek fenntartott sáv. Mivel a buszok és trolik sebessége felmérések alapján így is meglehetősen alacsony, ezen egy újabb sáv elrendelésével szeretnének változtatni. Így a keletről nyugatra haladó közszállítási járműveknek is biztosítva lenne egy útrész. A fenntartható városi mobilitási tanulmány egy kötelezően kivitelezendő része, amely szükséges annak érdekében, hogy a városban ne álljon le a forgalom, egy új tömegközlekedési sáv bevezetése a 150-es Apahida útvonalon. Ez ugyanis a legforgalmasabb részen helyezkedik el, amely a város negyedei és a város kijáratai között van. Az elkülönített sávok tűnnek az egyetlen megoldásnak ahhoz, hogy a közszállítási járművek 15 km/h sebességgel közlekedhessenek. A második sávot várhatóan néhány hónapon belül be is vezetik, ezzel mindkét irányba szabadon közlekedhetnek majd a buszok. Arra is kilátás van, hogy ezeket a sávokat oszlopocskákkal válasszák le a várost átszelő sugárút többi részétől. Biomasszával működő hőközpontot adtak át a felsőháromszéki Esztelneken. A norvég alapból finanszírozott létesítmény a községházát, a művelődési otthont, az ifjúsági klubot és az Angustia Egyesület székhelyét is fűti. A biomassa felhasználása óriási lehetőségeket rejt a megújuló energia területén, ezt felismerve alakult meg Háromszéken a Green Energy Biomassa Cluster. A szövetségnek alapító tagja Esztelnek is. A most átadott létesítmény egy nagyobb léptékű pályázatnak része. Esztelnekre egy apítógép került, 3 hektáros energiafűz ültetvényt létesítettek, és biomasszát felhasználó, egyébként helyi fejlesztésű kazánt vásároltak. Az önkormányzatnak a kazánházat kellett megépítenie. Ezzel a rendszerrel fűtjük a polgármesteri hivatal épületét, a művelődési háztermét, az ifjúsági klubot és az Angustia Egyesület székhelyét. A 3 hektár telepítése természetesen a nagyon gyenge minőségű területre történt, ami még kaszálónak sem volt jó. Patakmeder és zöldövezet tisztításából, vagy az erdőkitermelés után maradt fahulladékot is használhatnak a hőközpont működtetésére. Ugyanakkor az energiafűz ültetvény is biztosít megfelelő nyersanyagot. Háromszéken egyébként egyre több az energiafűzzel beültetett terület, a megye éghajlata alkalmas a termesztésére, sőt, a vizenyősebb, gyengébb talajú földek is beültethetők viszonylag jó eredménnyel. Sok vetülete van. Egyszer az energiafüggetlenség biztosítása, másodszorban a biomassa az egy, vagy a fahulladék az egy természetre káros anyag, úgyhogy ha ezt felhasználjuk és biomasszát állítunk elő, akkor megoldunk egy környezeti hatást. A fahulladék gyűjtése az történhet olyan személyekkel, akik most a szegénység határán belül vannak, vagy alatt vannak, és esetleg szociális segélyt kapnak. A szilárd biomassa előállítását elsősorban az energiaültetvényekre, valamint a még hasznosítatlan fahulladékokra alapozzák.
Kicsik és nagyok is jól szórakoztak a Bábszínház világnapján. Nézzük a híradó további témáit. Műemlékőrzők. A város épített örökségének megőrzésére vállalkoztak a kolozsvári magyar diákok. Világnap. Közterületeken is megmutatták magukat az erdélyi bábosok, így erősítve az intézmény fontosságát. 6 kolozsvári iskola magyar diákjai vettek részt az Örökségünk őrei, fogadj örökbe egy műemléket nevű program keretében szervezett vetélkedő döntőjén. A kezdeményezés célja a kolozsvári magyar épített örökség megismerése és ápolása. A kolozsvári New York szálló és kávéház egykori hangulatát idézték fel a kolozsvári állami magyar opera színpadán az unitárius kollégium diákjai. A döntőbe a 29 örökbefogadott műemlék közül 5 került be 6 különböző csapattal. A város minden olyan iskolája képviseltette magát, ahol magyarul tanulhatnak a diákok. A vetélkedő ötletgazdája a műemlékvédőként is jól ismert Hegedűs Csilla. Fontosnak tartottam, hogy a gyerekek megismerjék és megszeressék mindazt, amit az elmúlt 1000 évben itt Erdélyben teremtettünk, és mutassák is ezt be, de ne az én szóhasználatommal, ne azokat az értékeket lássam viszont, ami számomra esetleg fontosak, vagy az én generációm számára, hanem sokkal inkább azt, hogy nekik mit jelent. A vetélkedőn az első díjat a Winkler Gyula EP képviselő jóvoltából felajánlott brüsszeli tanulmányutat a János Zsigmond Unitárius Kollégium csapata nyerte. A győztes csapat tagja Bogdán Farkas felsorolta mindazokat a kezdeményezéseket, amelyeket a vetélkedő keretében elvégeztek. Ezek közül a város főterén megszervezett flashmobot emelte ki. Voltak tanárok, zenészek, színisek, akkor diákok, és mindenki együtt kellett működjön a másikkal, pontosan kellett tudjuk, hogy mikor lépünk be a zenére, honnan, akkor hogy nézzünk ki. Ugye az 1920-as éveket akartuk ábrázolni, az ilyen cilinderes urak, meg az ilyen kéj hölgyek, és megpróbáltuk ezt így előadni a főtéren. A második helyezést az Onisifor Gibu elméleti liceum csapata a kolozsvári vasútállomás őre érdemelte ki, tagjai Electric Castle Festival belépőket kapnak. A szimbolikusan örökbefogadott műemlékek között volt továbbá a Nemzeti Színház épülete, az Uránia Palota és a Farkas utcai református templom is. A víz világnapja alkalmából több helyen már hétvégén megkezdődtek a környezetvédelem fontosságát tudatosító tevékenységek. Székelyudvarhelyen faültetési és medertakarítási akcióra került sor. Fákat ültetnek a diákok a Székelyudvarhelyi Városi Parkban. A városban már hagyománnyá vált, hogy az oktatási intézmények bekapcsolódnak a vízvilágnapja alkalmából szervezett programokba, illetve saját tevékenységeket is kezdeményeznek. Ezek nem új dolgok. Másképp az Árpád-patakát pucoltuk ki a szeméttel, úgyhogy most már tudatosult bennük, hogy mi az, hogy vigyázni, óvni, őrizni. A tevékenységek célja, hogy a diákok a környezetvédelmet magától értetődőnek, természetesnek vegyék. Az, hogy milyen környezetben élünk, az létfontosságú, és ezt a gyerekeknek is meg kellene tanulni, hogy amink van, azt őrizzük meg, tartsuk tiszteletben, és ha lehet, akkor inkább gyarapítsuk. És ezt most már mi harmadik éve csináljuk tompások, tudatosan, egyik tevékenységekben is hangsúlyozunk ezt, hogy a környezettudatosság az alapműveltség része. A résztvevő diákok szerint ezek az akciók nem csak hasznosak, de szórakoztatóak is. Nem tudják, hogy mit hagynak ki, hogy ez egy olyan közösségi program, amit másképp nem lehet. Az önkormányzat március folyamán fogadta el a folyóvizek tisztántartására vonatkozó tervet, melynek keretében önkéntes programokkal, figyelmeztető táblák elhelyezésével szeretnék népszerűsíteni a környezettudatos szemléletmódot. Hasonló megmozdulások lesznek a Földnapján, a Környezetvédelmi Világnap alkalmából és a Mobilitás hetén is. Március 20-a az Egészséges Száj Világnapja. Ennek apropóján világszerte szerveznek fogászati prevenciós tevékenységeket. Idén először Marosvásárhelyen is, ahol egy bevásárlóközpontban beszélgettek el a járókelőkkel a MOGYE fogorvostan hallgatói. Apró seprő mozdulatokat végezzenek. A helyes fogmosási technikát magyarázza Dudás Csaba. A járókelőkkel el is beszélgetnek, fogápolási szokásaikról kérdezik őket. Az embereket megkérdezzük, hogy naponta hányszor mosnak fogat, milyen fogmosási technikát alkalmaznak, milyen fogkefét részesítenek előnyben, és elmondjuk, hogy igazából a tudomány mai álláspontja szerint mit lenne érdemes használni, és ilyen modellekkel megmutatjuk a helyes
fogmosási technikát. Cserébe pedig egy fogkrémmel honoráljuk az idejüket és a figyelmüket. A válaszokból az derül ki, amit a statisztikák is alátámasztanak. A romániai lakosok többsége naponta csak egyszer mos fogat, sokan még soha nem jártak fogorvosnál. Általában csak akkor lépik át a szakrendelők küszöbét, amikor már komolyak a panaszok. Amikor rendbe tettük a fogunkat, akkor jártunk hetente kétszer-három. A máskor egy évben van olyan, hogy két évig sem megyünk arra fele, attól függ, hogy hogy érezzük, hogy szükséges vagy nem. Egy szerdán elfogadott kormányrendelet szerint április 1-től a 18 éven aluliak az eddigi egy helyett évi két alkalommal ingyenes fogászati konzultációt vehetnek igénybe. A térítésmentes szolgáltatásokba az ínkezelés és a fogtömés is beletartozik. A szakértők szerint viszont igazi megoldást az óvodai és iskolai fogászati rendelők jelentenének. Megtanítják a kisgyereket helyesen fogatmosni, de folytassuk ott, hogy három havonta lehívják az osztályokat egyenként a rendelőbe, és a gyereket ab óvó nem a fájdalom fogja vinni a fogorvoshoz. Közösségben, csapatban ül be a fogorvosi székbe, látja az előtte ülő kislány, kisfiút, hogy milyen bátran viselkedett, és eszményképévé teszi, tehát ő is hasonlóképpen fog akarni. A statisztikák arról is beszámolnak, hogy Romániában az egy főre eső évi fogkrémfogyasztás átlaga egy tubus, átlagosan pedig évente cserélünk fogkefét, vidéken ez akár a 10 évet is elérheti. Mindennek következtében a romániai gyermekek 40%-ának lyukasak a fogai. Az 5 és 13 év közötti gyermekek tejfogai esetében ez a szám eléri a 75%-ot. A Báb Színház világnapja alkalmából Erdély szerte számos különleges program várt az érdeklődőket. A Budapesti Báb Színház koordinálásával szervezett eseményekbe többek között Marosvásárhely és Kolozsvár is bekapcsolódott. Az vagy nekem, mint Pestnek a kenyi, s tavaszi zápor, fűszere a földnek. A Szent Ivániai álomból adnak elő részleteket a kolozsvári Puk Báb Színházban. A meseolvasó maratonra a Báb Színház világnapja alkalmából került sor. Ennek keretében rajzpályázatot is hirdettek. A nyerteseket a helyszínen díjazták. Az előadásokon azok a gyerekek is jól szórakoztak, akik már idősnek tartják magukat a Báb Színházhoz. Szerintem ez az előadás jó volt, és főleg a vége volt a legviccesebb, és nagyon tetszett. Én még óvodás korom előtt is voltam itt, és még óvodás koromban is elhoztak, és hogy most elhoznak, az ilyen emlékeket is előidéz sokaknak, akik már voltak itt. Marosvásárhelyen a Báb nem korosztály, hanem műfaj mottóval szerveztek programot. A Művészeti Egyetem bábszínész hallgatói kivitték a Báb Színházat az utcára. Egy kicsit a diákjaink is fölmérik azt a fajta hozzáállást, ami a területünkön a Báb Színházat jellemzi. Amint önök is láthatták, vannak emberek, akik riadtan elmennek. Persze szerencsére vannak olyanok is, akik mosolyogva megállnak. Tehát úgy az volt a célunk, hogy kihozzuk a bábokat az utcára, és hogy az embereknek egy kis mosolyt csaljunk az arcukra. A hallgatók három helyszínen adtak elő jelenetek a Vásári játékok című előadásból, melyben a vásári hősök legyőzik az ördögöt. A ruháját én készítettem, a fejét egy faragó mester készített el, ő az orosz piacon lépett fel, a közönség nagy sikerét tetszésére, és ugyanúgy, ahogy a többiek, ő is az ördögöt én már megöltem, de most egy kicsit nagyobb kihívással nézett szembe, és megpróbálta megölni a halált, és ez sikerült is neki. A báb színészek a járókelőkkel is barátkoztak, kicsiket és nagyokat egyaránt szórakoztattak. Szakkollégiumi nyílt napokat szerveztek a Bábesbolyai Tudomány Egyetemen. A műhely konferencia célja, hogy az előadó diákok szakterületi témájukat úgy mutassák be, hogy az a különféle szakokról érkező hallgatóságnak is érthető legyen. A közérthetőségen, interdisziplinaritáson és nem feltétlen a dolgozatok tudományos eredményen, hanem ezek bemutatásán van a hangsúly a műhely konferencián. A hallgatóság különféle szakterületekről érkezik. Úgy gondolom, hogy attól más, hogy a különböző szakterületek között úgymond egy kommunikáció tud kialakulni. Bacsó István filozófia szakos hallgató többek között közgazdász, filológus és informatikus résztvevőknek beszélt az emberközi kapcsolatokról. Ez lényegében egy filozófiai téma, és hát elég nehéz, hogy úgy mondjam, magamnak is megérteni, és elég kezdeti fázisban vagyok,
És egy ilyen előadás, egy ilyen konferencia azért is jó, hogy együtt gondolkodjunk, együtt haladjunk előre, és ez engem is majd tovább visz. A szervezők a közönséget is benn szeretnék vonni a beszélgetésekbe, ezért a rendezvény végén nem csak a sikeres előadókat, hanem a jó kérdezőket is jutalmazzák. A BBTN szakkollégiumi nyílt napok elnevezésű interdisziplináris műhelykonferenciát első alkalommal szervezték meg azzal a céllal, hogy a hagyományos oktatásban kevésbé teret kapó előadásmód kerülhessen a középpontba. Bronzérmek atlétikában és hódeszkában. Sporthíreink következnek. Hetedik alkalommal szerveztek dr. Pongrácz Antal párbajtőr emlékversenyt Marosvásárhelyen. Az egykori olimpikon és ifjúsági világbajnok emlékét hűen őrzik. Vívással emlékeztek a marosvásárhelyi dr. Pongrácz Antalra, aki három olimpián is pástra lépett, és 1965, illetve 1980 között a román vívó válogatott oszlopos tagja volt. Majd edzőként azon fáradozott, hogy az ifjakba oltsa a vívás és a versenyzés szeretetét. Úgy néz ki, ez sikerült is. Számomra a vívás egy életformát jelent, hiszen nagyon, tehát nem csak, hogy a fizikumodat erősítés az állóképességedet, hanem nagyon segít abban, hogy fejbe ott legyen az ember, tanulásba segít, tehát az élet bármely terén fel tudom használni azt a tapasztalatot, amit itt szerzek. Az emlékverseny győztese Ince Áron lett, aki szoros párharcban mindössze egy tussal győzte le csapattársát. Apróságokon múlt, voltak apró hibáim, amiket hát elkerülhettem volna, de van ilyen, máskor jobb leszek. A dr. Pongrácz Antal párbajtőr emlékverseny idei újdonsága volt, hogy az aktív sportolók mellett amatőrök is pástra léphettek, és kipróbálhatták a vívást. Bronzérmes lett a fedett pályás atlétika világbajnokságon a romániai 4x400 méteres női váltó. Az első helyen az Amerikai Egyesült Államok, második helyen pedig Lengyelország végzett. A romániai váltónak tagja volt a kolozsvári Miklós Andrea is. Európa kupán lett harmadik Kinda Géza hódeszkás, a csíkszeredai sportoló a svájci snowboard cross versenyen eddigi karrierje legjobb eredményét érte el. Csúcsformában van a csíkszeredai Kinda Géza hódeszkás, aki egy héten belül másodszor is a legjobb 10 között végzett az Európa kupa futamokon. Franciaországban 9. lett, Svájcban pedig már dobogóra állhatott. Ez volt eddigi karrierem talán legjobb eredménye. 22 ország vett részt ezen az Európa kupán, több mint 90 versenyző, úgyhogy én úgy gondolom, hogy igen, jó eredmény volt ez. Hozzátette, idén nagyon sokat fejlődött, és ez nagyon bíztató a jövőre nézve. Azt szeretné, ha jövőre már a világkupákon is a legjobbak közt lehetne, és több döntőben is sajthoz állhatna. Kinda Gézát legközelebb hazai környezetben láthatjuk versenyezni, hisz szombaton a Madarasi Hargitán áll rajthoz. Ez volt a híradó, most pedig mutatjuk a keddi időjárás részleteit. Viszontlátásra!
jelentést támogatta a Madarasi Hargita Síközpont, a Székely Síparadicsom.